Az élet virágai mai vendége nem más, mint Peggy Phoenix Dubro-val, akit már nagyon-nagyon régóta vártam, hogy találkozzunk. Thank you. It's nice to meet you, Zoli. Welcome to the Budapest. Yeah, thank you. Először Peggyről az egyik Lee féle könyvbe olvastam, egy Krion közvetítésbe, és már azóta várom, hogy hadd találkozzunk, hogy mi ez a technika, amit ő megkapott és amivel dolgozik. I'll make it very short as I can. When I was 22, that was 40 years ago. Amikor 22 éves voltam, ez 40 évvel ezelőtt volt. I wanted to remember God. Emlékezni szerettem volna Istenre. With no drugs or alcohol. Mindenféle tudatmódosító szer hatása nélkül. I remembered. És én emlékeztem. It was deep, it was profound. Ez nagyon mély volt és nagyon mélyreható. And there was an energy of infinite love. És ebben ott volt a végtelen szeretet energiája. To me, that infinite love, no beginning, no end, is the heartbeat of the universe. Számomra a végtelen szeretet energiája, ez, hogy nincs kezdet és nincs vég, ez az univerzumnak a szívdobbanása. It's the heartbeat of each one of us, of each one of us. Ez mindannyiunknak a szívdobbanása. And I have spent my entire life, and I will spend this lifetime and many more. És az egész életemet annak szenteltem, ezt és a következő sok másikat is majd. I want to be aware of that heartbeat 24 hours a day, 7 days a week. Én szeretnék ennek a szívdobbanásnak a tudatosságában élni, napi 24 órában, a hét minden napján. And every energy tool I make, beginning with the E, I think I make. Universe lets me have that illusion. És minden energetikai eszköz, amit csinálok, illetve azt gondolom, hogy csinálok, mert hogy az univerzum hagyja, hogy ezeket az illúziót magamba tartsam. It's my way of bringing that resonance and putting it into the hands of people to know that resonance of infinite love. Ez arra szolgál, hogy ezzel a rezonanciával ezt az emberek kezébe adják, hogy a kezébe tudjam adni, hogy ők is megismerjék ezt a szívdobbanást. And to bring it into their daily life. És hogy az mindennapi életükbe be tudják hozni. And to do that, I had this another experience where I received an imprint of the 12 chakra system, the lattice. És hogy ezt megtegyem, kaptam egy ilyen víziót a 12 csakra rendszerről, a hálóról. And so everything I do works with this 12 chakra system. És minden, amit csinálok, ezzel a 12 csakra rendszerrel dolgozik. Because this 12 chakra system, with the feedback loops from all the chakras, the figure eights. Mert ez a csakra rendszer ezekkel a 8-as alakú visszacsatolási hurkokkal minden egyes csakrából. That's a rewiring for our emotional, spiritual, mental, physical body for that infinite love. Mert ez tulajdonképpen a végtelen szeretettel való újrahúzalozását jelenti a mentális, a fizikai, a spirituális és az érzelmi testünknek. And so it was born of my desire to help create energetic alignments for that energy of infinite love. Tehát ez abból a vágyamból született, hogy energetikai összerendeződéseket tudjak létrehozni a végtelen szeretettel. That's where the miracles happen. És ez az, ahol a csodák történnek. That's where transformation takes place. Itt történnek meg az átalakulások. That's where we change ourselves and the world. Itt változtatjuk meg saját magunkat és a világot. Azért is vártam ezt a találkozót, mert volt alkalmam közös barátunktól, Somi Kovács Máriától megtapasztalni, hogy mi ez a technika. És ez egy nagyon finom dolog, egy nagyon finom munka. De most már értem, hogy honnan jön, hiszen Peggyt is egy ilyen nagyon finom energia veszi körbe, és ezt is sugározza. A hálótechnikával gyakorlatilag mit tudunk elérni, tehát hogy mit tudunk megváltoztatni, hogyan tudjuk jobbá tenni az életünket? There are all levels of healing in different parts of one's life that one can experience. Különbözőféle gyógyulások történnek az embereknek az életének a különböző részeiben, amit megtapasztalhatnak. But the best that one can experience is their own wholeheartedness, their own wholeness.
De a legjobb dolog, amit valaki meg tud tapasztalni, az önmagának a teljes szívűsége, az önmagának a teljessége. That's what I look at when I look at you, when I look at you, when I look at anyone. It is the energy of wholeness that comes forward. Ez az, amit én látok, amikor rád nézek vagy rád, én a teljesség energiáját látom. Ez az, ami átjön. And in this wholeness, we have more in our lives. We become more aware of who we are, what we bring into the world, and how to do it. That's very important. Everybody has something to give. És amikor ebből a teljességből tudunk működni, akkor előjönnek azok a dolgok, hogy kik vagyunk mi, és mi az, amit mi hoztunk a világnak, mert hogy ez nagyon fontos. So to me it's the empowerment of the individual. It's a tool to be used for empowerment. Tehát számomra ez tulajdonképpen az egyének az önmegerősítése, felhatalmazása. A technikán túl, ugye ezt gondolom minden nap előjön az ő életében, azért ő is küzd dolgokkal, mint minden emberi lény. A gondolataira lennék kíváncsi, hogy ezeket hogy küzdi le. Have you had a chance to experience reflections yet? Volt lehetőséged arra, hogy megtapasztaljad a reflexiók módszerét? Igen. Yes. So with the reflections, we start to have a different way of thinking. A reflexiókkal egy más módon kezdünk el gondolkodni. We set an intention and we start to work actually in a spiral with this information. Lesz egy szándékunk, és ezzel az információval egy spirál módon kezdünk el dolgozni, spirális módon. And the reflections is a body of work I created to help us make a quantum leap in the way we think and in the way we feel. És a reflexiót pont azért készítettem el ezt a munkát, hogy lehetőségünk legyen arra, hogy kvantumugrást érjünk el abban, hogy hogyan gondolkodunk. I used it myself. Én is saját magam is használom. 2 years ago. 2 évvel ezelőtt. 2 years ago, let's say the reflections was born 3 years ago. A reflexió 3 évvel ezelőtt született. EMF has been here since 1988. Reflections was born 3 years ago. Az EMF 1998 óta van itt. 88 óta van itt. Good. Köszönöm. 2 years ago, I had one of those events that everything was stripped away. Everything. 2 évvel ezelőtt egy olyan eseményen mentem keresztül, amikor tényleg így mindentől megfosztottak. And I also at the same time had a big health issue, and I was told I was going to die. Ugyanakkor egy nagyon-nagyon erős ilyen egészségügyi problémám is volt, és azt gondoltam, hogy tényleg meg fogok halni. It looked like, so it looked like my home was gone, my work was gone, my health was gone, everything was gone. És úgy nézett ki akkor, hogy az egészségem oda lesz, a lakásom, a házam, a otthonom oda lesz, a munkám oda lesz, minden elveszik. This was in July of 2012, and for 4 months I was completely, I had been burned away, stripped down to nothing inside. Ez 2012. júniusában volt, és 4 hónapon keresztül teljesen ki voltam égve belülről, teljesen üressé égtem. It's a story, but I want you and your viewers to just feel I understand something much more than ever. Ez csak egy történet, de szeretném, hogyha te és a nézőid látnák, hogy ezek után sokkal jobban megértettem a dolgokat, mint valaha. And let me make it clear, when I was born into a paranoid, schizophrenic, alcoholic father. Csak hogy így tisztába tegyük, amikor megszülettem, akkor az édesapám az egy paranoiás. In the 50s, when there was no one to help. Az 50-es években, amikor nem volt, aki segít. I grew up very poor in a dark and dirty place. Nagyon szegény voltam, ahol felnőtt, nagyon nagy szegénységben nőttem fel, egy nagyon sötét és nagyon csúnya helyen. Then I had achieved through the energy work into the world. I became very different. So I thought I had done my time. És az energiamunkán keresztül elértem azt, hogy egy teljesen más környezetben tudtam élni, más tudtam lenni. Azt gondoltam, hogy készen vagyok. And I had a new spiritual awakening. Fire right through me. És ekkor jött egy új spirituális felébredés, egy tűz teljesen keresztül rajtam. Virtually no feeling left. People who saw me thought for sure I was dying. I did too. And the doctor said I was.
Azok az emberek, akik láttak engem, azok meg voltak róla győződve, hogy meg fogok halni, és én is meg voltam róla. I thought the universe was telling me I was old energy and it was time to go. Azt gondoltam, hogy az univerzum azt mondja nekem, hogy én régi energiából vagyok, és itt az ideje annak, hogy távozzak. And I got to the point I was very much at peace with that. És eljutottam addig a pontig, hogy ezzel békességben voltam. Who am I to argue if that's the truth? If that's the truth, that's the truth. Ki vagyok az, hogy ezzel vitatkozzak? Ha ez az igazság, akkor ez az igazság. On December 12th, I got myself on stage for an event, and I thought I was saying goodbye to everyone. És 2012 nyarán a színpadra léptem, és azt gondoltam, hogy egy ilyen eseményen, és azt gondoltam, hogy itt az ideje annak, hogy én búcsút mondjak mindenkinek. And I said one sentence, and a whole new wave of energy came through. És egy mondatot mondtam, és egy teljesen új hullám az energiának. Nagyon köszönöm, hogy megosztottad velünk ezeket a gondolatokat, mert sokan, akik a spirituális útra lépnek, azt gondolják, hogy onnantól minden happy, és hogy nem lesznek nehézségek az életben, és hogy másként történik minden. És ezért nagyon jó, hogy ő, aki nagyon régóta dolgozik ezekkel az energiákkal, elmesélte ezt a sztorit. De akkor ehhez hadd legyen egy kérdésem, hogy vajon ez a történet, ami megtörtént most vele 2 éve, ez a nagy változásokhoz kapcsolódik, az új feladatokhoz és az új energiákhoz? Yes, igen. I didn't know it at the time. Én ezt nem tudtam akkor. And the test, I believe, was to also still continue to know the core and the wholeness of my being. És a teszt valószínűleg arról szólt, hogy még mindig érezzem a lényemnek a teljességét és a magját. And something I found very interesting, some people I turned to for help, some were there, and some also judged me because I was having this event. És amit én is találtam, vagy amivel találkoztam, hogy néhány ember, akihez segítségért fordultam, az ítélkezett a fölött, hogy én nekem ez az esemény történik. It was a very traumatic event. Ez egy nagyon drámai esemény It volt. is not the way I would choose to learn. Ez nem egy módszer, amit választanék, hogy így tanuljak. I'm grateful for that event. De hálás vagyok most ezért az eseményért. I am forever changed. Én örökre megváltoztam. And I work privately also with people in sessions. És privát is dolgozok emberekkel, és adok nekik energetikai And ülést. I help them navigate their lives. És segítek nekik, hogy az életükben tudjanak navigálni. Not by telling them what to do, De nem olyan módon, hogy elmondjam nekik, hogy mit csináljanak, but by standing by them in strength. hanem csak ott állok mellettük erősségben, erősítem őket. And for you and your viewers, I'm meeting so many people with really good hearts. És nagyon sok emberrel találkozom, akiknek nagyon jó szívük van, And they're very evolved. és ők nagyon sokat fejlődtek az evolúciójukban, And they're having challenges. és nagyon sok kihívással találkoznak. It is a time of change. Ez a változásnak az ideje. And I have some messages for the people here in Hungary, actually. És van üzenetem itt a magyar emberek számára. But please know, our family of humanity all over the planet is facing a time of change. De tudjátok, hogy a mi emberiség családunk a bolygón mindenhol a változással néz szembe. It's sacred challenge Ez egy szent kihívás, to create sacred opportunity. amelyet meg tudják teremteni a szent lehetőségeket. If I did not have that push and the push I'm still getting today, Ha nem kaptam volna meg azt a löketet ott, és azt a lökést, amit folyamatosan kapok a mai napig, I would not be doing the things I'm doing today. nem csinálnám azokat a dolgokat, amiket most csinálok. And I've created so much more than I ever thought was possible. És olyan sok mindent teremtettem, sokkal többet teremtettem, mint amit gondoltam, hogy lehetséges. And even when one wonders, where is their next meal coming from? How are they going to keep a roof over their head? How are they going to make money? És amikor az emberek azon gondolkodnak, hogy honnan fog érkezni a következő ennivaló, hogyan fogják fenntartani a lakást, a lakásukat, hogy honnan lesz munkájuk. There is an element of trust, Ebben mindig ott van a bizalomnak, of the be here now. a bizalomnak az eleme, hogy itt legyünk most a mostban. However, that is balanced by
ha bár ez ki van egyenlítődve. Taking action. Azzal, hogy tetteket is tegyünk. Using your talents and your skills and abilities to bring forth what you can. Hogy használjuk a tehetségeinket, a képességeinket és a jártasságainkat, hogy előhozzuk azt, ami nekünk megvan. I've been in metaphysics for over 45 years. Metafizikus vagyok már több mint 45 éve. I know all the philosophies, the be here now, the don't worry, be happy, be in the moment. Ismerem az összes filozófiát, hogy legyél itt, hogy ne aggódj, legyél boldog, hogy legyél a pillanatban. Raise your resonance, and if it's strong enough, you will have everything you want. Hogy emeld meg a frekvenciádat, a rezgésedet, és hogyha elég erős vagy, akkor bármit elérhetsz, amit szeretnél. I see that a little differently. De most ezt egy kicsit másképpen látom. We are constantly evolving. We are constantly raising our resonance. Mi folyamatosan fejlődünk az evolúciónkban, folyamatosan emeljük a rezgésünket. And even the collective, our governments are telling us there's not enough. There's not enough. És a kollektív, még a saját kormányunk is mindig azt mondja, hogy nincs elég, nincs elég. I'm an evolutionary. Én egy evolúciót teremtő vagyok, valaki, aki az evolúció útján So jár. are all of you. És mindannyian ti is ezek vagytok. I'm also a practical mystic. Ugyanakkor én egy gyakorlati misztikus is vagyok. Not only do we care for ourselves, we care for our families. Nem csak saját magunkkal törődünk, hanem törődünk a családunkkal is. In my eyes and my heart, everything we do is spiritual. Az én szememben és az én szívemben minden, amit csinálunk, spirituális. So I'm starting to really feel the energy generate to say something here. Most nagyon érzem, hogy az energia az készen áll arra, hogy valamit mondjak itt most. Every single person on the planet is a unique energy. Minden egyes ember a bolygón egy egyedülálló energia. Every single person on the planet made a promise when we came here. Minden egyes ember a bolygón hozott egy ígéretet, amikor idejött. While we're here, it's up to us to raise our energy to the highest resonance we can. Ameddig itt vagyunk, addig rajtunk múlik az, hogy fel tudjuk emelni az energiánkat a lehető legmagasabbra. And so I would encourage everyone, including myself, I continue. Ezért arra bátorítok mindenkit, beleértve magamat is, hogy folytassuk. To open to the ways to be of service in the new energy. Hogy nyissuk meg azokat a lehetőségeket, módokat, ahogyan szolgálatba tudunk állni az új energiában. To continue to develop your talents, skills and abilities. Hogy folytassátok a képességeiteknek, a jártasságaitoknak és a tudásotoknak a fejlesztését. Come to understand what we call money as part of your life force. Értsétek meg, jussatok el oda, hogy megértitek, hogy mit jelent a pénz, mint az élet, erő. Learn how to direct your energy in such a way that you are co-creating more of your own reality. Hogy képes legyél úgy irányítani a személyes energiádat, hogy ezáltal képessé váljál jobban társteremteni a valóságodat. That's very much what the reflections are about. Ez nagyon sokban az, amiről a reflexiók módszere szól. I had learned taekwondo. I used to be able to break boards with my energy. Én valaha tanultam taekwondót, és képes voltam eltörni téglákat az energiámmal. It's a grandmother energy here. egy új jelentése a nagymama energiának itt. And what I've learned and that I'm teaching to people is how to gather their energy so they may direct it and create their reality of choice. És amit az embereknek tanítok, hogy hogyan tudják összegyűjteni az energiájukat, hogy ezáltal a választásuk szerinti életet tudják teremteni saját maguk számára. And there's more I'd like to share, but the latest tool I developed with Dr. Todd Ovakaitis are the waves. Még sok mindent szeretnék megosztani. A legutóbbi módszer, eszköz, amit kifejlesztettem Dr. Todd Ovakaitisszel, az a hullámok. Erről akartam kérdezni ebben a pillanatban, hogy járja a világot, hiszen most Olaszország, Spanyolország, Budapest van éppen soron, hogy jött egy új metódus, ez pedig a waves, a hullámok, hogy erről egy picit meséljen. As I was saying, we're all unique energy, and it's important to raise the resonance of our being to a new level. Ahogyan elmondtam, mi mindjárt egy egyedi energiák vagyunk, és nagyon fontos az, hogy felemeljük a rezgésszintünket egy teljesen új, vagy hát arra a legmagasabb szintre, amit el tudunk érni. For the energy beings that are sponsoring the waves, azok az energetikai lények, akik a hullámokat csinálják. There is a new bandwidth of emotions. Az érzelmeknek egy új sávja van.
this bandwidth of emotions will make a big quantum leap in how we treat one another and ourselves. Ezek az érzelmeknek ez az új sávja egy hatalmas nagy kvantumugrást fog eredményezni abban, hogy mi hogyan bánunk a többiekkel, és hogyan bánunk önmagunkkal. Emotions are energy in motion. Az érzelmek azok tulajdonképpen az energiák mozgásban. And right now with our emotions, we can do unspeakable acts and divine acts as human beings. És most az energiánkkal, mint emberi lények, olyan dolgokat tudunk tenni, amikről jobb, ha nem beszélünk, és olyanokat is, amik teljesen isteni dolgok. There is a bandwidth of emotions that will bring us beyond the unspeakable into more wholeness. Ezek az érzelmeknek az új sávja eredményezi majd azt, hogy ezek a jobb, ha nem beszélünk róla tettekből, inkább oda megyünk, ami egy nagyobb teljességet fog jelenteni. And to do that, we have this incredible tool called the waves, which is very unusual. És hogy ezt megtegyük, nekünk van ez az eszközünk, ez a hullámok, hogy ezt megcsináljuk ezt a... I've worked so hard with the EMF because that can go into educational institutions and is seen as energy psychology. Nagyon sokat dolgoztam az EMF kiegyenlítő technikával, mert hogy azt most már úgy tekintik a világban, mint egy energetikai pszichológiai eszközt, és ez bele tud menni az oktatási, vagy az oktatási rendszerbe is tudják használni. I'm not so sure the waves will do that, but that doesn't matter. De nem vagyok benne biztos, hogy a hullámok is el fog jutni oda az oktatásba, de ez nem sokat számít. What matters is we raise the resonance of our being and we get to this new bandwidth of emotions. Ami igazándiból fontos, hogy a lényünk rezonanciáját növeljük, és jussunk el az érzelmeknek ez az új sávjához. And so the waves, they begin with tones from Dr. Todd and energy movements from me together. Tehát a hullámok az igazándiból tónusokkal indul a Dr. Todd dolgokaitis-től, és mozdulatokkal folytatódik tőlem. And then you have to let go of what it means to be self-conscious. És ezután neked el kell engedned magad az, amit számodra az önmagad tudatossága jelent. And like spontaneous kriyas, you start to move and new tones come out and new sounds come out of you that you didn't even know were in there. És ahogyan ezt teszed, újfajta mozdulatok fognak kijönni belőled, és újfajta tónusok jönnek, amiket nem is gondoltál, hogy ott vannak benned. I love it. The amount of resonance, the way the energy responds is incredible. A rezonanciának a mennyisége az, ahogy az energia válaszol, egészen elképesztő. So we're going to raise our resonance one way or another. This is a good way. Mi mindenképpen emelni fogjuk a rezonanciánkat, vagy így, vagy úgy, és ez egy jó módszer. We have a room full of people doing ooh, and we're moving, and resonance is raising. Wow. It's amazing. It's really good. Tehát egy szobányi ember csinálja ezeket a mozdulatokat, és csináljuk ezeket a tónusokat, integetünk, és egyszerűen a rezonancia emelkedik. Energy is changing for your viewers. It's going to be time for the message to complete with them. But thank you for asking for the waves. That's just, I can't believe we're doing them. And they're beautiful. Most az energia elkezd változni, úgyhogy most itt az ideje annak, hogy átadjam az üzenetet a nézőiteknek, de nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy ha a hullámokról kérdeztél, nem gondoltam volna, hogy itt meg fogom csinálni őket, ez csodálatos. What I see is they're bringing out new levels of creativity. We are co-creators, and to bring out the new ways of being, we need to raise our resonance to get that information. Amit én most látok, hogy ez kreativitást hoz elő. Mi ugye társteremtők vagyunk, és ahhoz, hogy ezt ebben a minőségünkben működni tudjunk, szükségünk van arra, hogy kreatívabbak. And with the new bandwidth of emotions, we would have peace. És az érzelmek új sávjával békességet fogunk hozni. So the more of us who can imprint the collective with that new bandwidth of emotions, the better. Tehát minél többen tudjuk a kollektívat az érzelmek új sávjával lenyomatot képezni rajta, annál jobb. Egynek nagyon örülök, úgy néz ki, hogy egy közös tudatfelettiben dolgozunk, mert a napokban értettem meg azt, hogy az érzelmek azok energiák, és a mozgó energiák az érzelmek, és hogy abba erősítsem meg, és hogyha lehet, akkor rá fogok hivatkozni, Peggy, hogy ezeket még jobban magasabbra tudjuk emelni, az érzelmeinket még jobban megéljük, és még tisztábban éljük meg.
let me just check here. Is it living the emotions deeper, or is it living the frequency of the emotions in a different way? Tehát magát az érzelmet mélyebben megélni, vagy az érzelem frekvenciáját mélyebben megélni? To raise the level of passion. A frekvenciát emelni. To raise the frequency. To raise the frequency. So the frequency of passion. We want the passion. We want the life. Tehát a szenvedélynek az energiája, hogy mi akarjuk a szenvedélyt, mi akarjuk az életet. When we refine it and we raise it to a resonance, everything we do is in a more evolved sense of well-being. Amikor ezt újra meghatározzuk, és érezzük a rezonanciáját, a rezgését, akkor minden egy egészen új értelmet nyer. And that which we are capable of doing with great passion becomes an expression of infinite love. És minden, amit képesek vagyunk csinálni, amire képesek vagyunk, in its highest form. Az a végtelen szeretetnek a kifejeződésévé válik a legmagasabb formájában. If the heartbeat of infinite love is throughout the entire universe and in everyone's heart, hogyha a végtelen szeretetnek a szívdobbanása ott van az egész univerzumban és mindenkiben, minden egyes emberben, then why is it that some can be so cruel and destructive and some can be so divine and so aware? Akkor hogyan lehet az, hogy valaki annyira destruktív és kegyetlen tud lenni, más pedig nagyon isteni és nagyon csodálatos? It is decision time on the planet. Most van a döntésnek az ideje a bolygón. Will we continue to have that range of emotions where we can just be destructive and cruel and divine and loving? Hogy az érzelmeknek ezt a sávját választjuk, ahol kegyetlenek vagyunk és destruktívak, vagy pedig az istenit? Or do we enter into the time that we truly see ourselves in one another? Vagy pedig abba az időszakba jutunk el, hogy valóban látjuk egymást. And when that comes, you cannot hurt another. És amikor ez eljön, akkor már nem tudod bántani a másikat. And that's what we're doing now, all of us in one way or another, whether we know it or not. És ez az, amit most csinálunk mindannyian, ha tudunk róla, vagy nem tudunk róla, teljesen mindegy. Akkor is ezt tesszük. The bandwidth of emotion looks like circles of energy above each one of you. Az érzelmeknek a sávja az olyan, mintha ott keringene a fejetek körül mindannyiatoknak. Feel your hearts. As you raise that emotion, new ideas come, new ways of being come. It's beautiful. Figyelj a szívedre, ahogyan ezt az energiát, ahogyan ezt az érzelmet most megéled, új ötletek jönnek, új gondolatok. And most importantly, it's possible. It's possible. It's not just. I remember. Now I'm gonna let go. That was a bit of a channel through. Hold on. For myself as a young girl. Önmagam számára, amikor egy fiatal lány voltam. I remember hearing that there was to be a time of destruction. Azt hallottam, hogy itt van az ideje néha a pusztításnak. But I remember saying, but there was also this time of grace that was promised. De ugyanakkor azt is hallottam, hogy itt van a kegyelemnek az ideje, és amit megígértek. And I could see the gold energy around people responding differently, so I knew something changed. És azután láttam azt az aranyenergiát az emberek körül, akik válaszoltak nekem, és tudtam, hogy valami megváltozott. So my prayer was this. Az én imádságom ez volt. There is a time of grace, and I know that's possible, and I don't want to talk about it for another 1,000 years. How do we get it in now? Itt van az ideje a kegyelemnek, és én nem akarok még 1000 éven keresztül erről beszélni, úgyhogy akkor csináljuk meg most. So, and I got the work, and I got the lattice, and this is, I see us, so I got the work, and I got the lattice, and I see us all as bridges of grace. Mm-hmm. És ezután lett meg ez az egész munkásságom, a háló is, és önmagunkat én úgy látom, mint a kegyelemnek a hídjai. One big insight for this time is we will go to new places together. It's not a singular path anymore. It's a together path. Még egy nagyon fontos üzenet, meg egy meglátás, hogy ezt az utat, ezt együtt csináljuk. Ide már nem lehet egyedül menni. With respect to the individual. Each one is an individual too. Tiszteletben tartva az egyéniséget, hiszen mindannyian egyéniségek vagyunk. Exciting times. Izgalmas időszak. Challenging times. Kihívást jelentő időszak. Azt hiszem ennél jobb befejezést, hogy csináljuk meg együtt.
el se tudnék képzelni ennek a beszélgetésnek a végén. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt volt, és hogy reménykedem benne, hogy ha újra jön, akkor folytathatjuk, vagy esetleg Amerikában is találkozhatunk meg. Let's do this together. Yes. Absolutely. Want to tell you, for the people in Hungary, continue to do your very best. And actually, this it's really shared, right? These are the patterns I saw this morning. Continue to do your very best. It will still take time. Folytassátok azt, hogy ez a magyar embereknek szóló üzenetet, folytassátok azt, hogy a legjobbat nyújtjátok önmagatokból, még egy kis időre szükség van. There are new ways being born, and in those new ways are the blessings. Help to co-create them as we celebrate one another's successes. Az új módok, azok most születnek meg. Segítsetek abban, hogy ezt társteremtsétek, és ezzel fognak érkezni az áldások is. És nagyon fontos az, hogy együtt teremtsük meg. We are going to use the story of our history differently now. A történelmünknek a történetét másképpen fogjuk használni most. And the story of your history here must be changed. És a történelmeteknek a történetét meg kell változtatni. To make new stories now. Új történetet kell gyártani a történelemből. New ways of life now. Az életnek új módjait. I love the energy here in your country. It is beautiful. Nagyon szeretem az energiát itt ebben az országban, gyönyörű. This is my third time here. Ez a harmadik alkalom, hogy itt vagyok. And there's always a feeling of home here. És valahogy mindig az otthon érzete van itt nekem. I felt it again this time. És megint ezt éreztem most is. To be sure, those of you that are waking up are getting ready to make a big quantum leap in your understanding. Azok, akik most ébrednek fel, készen állnak arra, hogy egy nagy kvantumugrást tegyenek a megértésükben. And this will help to make a difference in your beautiful country. És ez az, ami majd segít elhozni a változást a gyönyörű országotokba. And again, we do this together. És még egyszer ezt mi együtt csináljuk. Thank you very much, Peggy. Köszönöm szépen a segítséget is. Köszönöm. Köszönöm. Thank you. És az interjút is.